tekstű. Mi van? Ez nem olyan gyorsan megy, mint a Süljetek gyerekek, jobban a kanyar. Ja. Én jamaikai babsokat. Süljetek be! Hiába húzom neki! Kanyar! A jamaikai babsokat újra megy. Húzzátok! Hátul van a súly, hogy megállt. Ott vannak a cigányok, vágják a fát, nem érted? Nézzük a cigán kasszát! Ott van! Nem az testvér! Jó, mint az igaz izé. Még ránk akarta borítani. Ah. Előre kell ülni, van. Vigyázzatok, mert esik az eső. Jaj, nem áll! Ebből is, ezt is én kapom. Nem oldalról. Jaj, már rázik a lábam. Akkor az a cigán te. Én majd a tárítja a ruháját. Ne nyújj ki. Hol fogunk ezeket találkozni? Ugye ez nem amikor lemegy. Ez az, mikor a végén nem, hát tényleg. Már ott várunk. Ez az, mikor a végén izé. Ja, itt van a dinoszaurusz. Legalább így menne, bazd. Aha, gyere, hogy Hát jó! Az már fatta! Nagyon jó! Nagyon jó! Jött errefelé így! Ott jön is kamerán. Megyünk fel! Kapaszkodj! Úristen! Szavaztok, cigányok! Figyelj, leszek a feje! Gyűjnénk a bányákon! A közben átjárnak! Hát elrobban! Vigyázz! Jaj, beledett a cipő! Szerintem már ott jön, nem sokára. Jó, itt van. Úristen! Cigány, mindjárt tőle leszünk vízzel. Japi! Na, ezt most visszafele most nem? Királyság! Hátrani kamerátál! Kapaszkodjatok! A gépen meghalt, de nem bánom! Elkötik el kell ott végre! Nem kell neki szólnod, ilyen meredek!